Jó lesz, sziasztok, jó napot! Mondj egy pár mondatot, és a fotósok elmennek innen, hogy a kamerát közöletőleg benne a mikrofonban. Jó, mondok egy-két mondatot, köszönöm, hogy eljöttetek, köszönjük, hogy eljöttetek. Igazából azt gondoljuk, hogy az elmúlt 30 nap ez a budapesti demokrácia történetének egyik legfelemelőbb és legmagába ragadó időszaka volt, amit nagyon fogunk hiányolni, és bízunk benne, hogy még sok ilyen élményben lesz közöttünk. Két számot hoztunk. Az egyik 45 napja lesz a Fővárosi Választási Bizottságnak, hogy megszámolja a szavazatokat. Mi ez alatt az idő alatt Magyarország összes megyeszékére el fogunk menni, mert eljött az ideje annak, hogy a helyi ügyekkel is foglalkozunk, hogy helyi problémákat is azonosítsunk, és a legfontosabb, hogy kialakítsuk helyi szinten a cselekvés helyi köreit. A másik szám pedig... A másik szám pedig... A riporterek előre guggoljanak, gyere vissza! Nem jöjjek ennyire? Nem. Szóljatok, hogyha felkészültetek a számra. Kicsit háttérben. Na? Mehet, vigyázz! Kész, rajt. Tehát a másik szám 266.151. Tehát... 266.151, tehát több mint 4 millió aláírás gyűlt össze azért, hogy olimpia helyett modern kórházakra és sikeres, jól felszerelt iskolákra költsük ezt a pénzt. Nagyon-nagyon szeretném megköszönni mindenki nevében, minden egyes budapesti lakosnak azt, hogy aláírta ezt a kezdeményezést. Mindenkinek nagyon köszönjük a támogatást, és mindenkinek köszönjük azt, hogy saját maga is gyűjtötte az aláírásokat. Azt hiszem, hogy ez volt az egyik legnagyobb ereje és eredménye ennek a népszavazási kezdeményezésnek, hogy több tízezer ember válhatott egy igazán cselekvő mozgalom részévé. És szeretném különösképpen megköszönni annak az 1800 aktivistánknak azt a rendkívül kitartó munkát, amit 30 nap alatt hóban, fagyban, latyakban beletettek és belefektettek a magyar demokráciába. Én azt gondolom, és azt gondoljuk, hogy ők az igazi, vagy a legnagyobb hősei ennek a 30 napnak. Úgy látjuk, hogy ideje befejezni a rendszerváltást. Hát az elmúlt 27 évben sajnos nem sikerült lebontani azt a falat, amit 40 év szocializmus alatt körénk építettek. És hogyha ez sikerült volna, akkor a Momentum most nem állna itt, és nem létezne tulajdonképpen. Tehát mi új kezdetet hirdetünk, új kezdetet szeretnénk, és a sikeres népszavazási kezdeményezésünk az első kiütött tégla ebből a falból. Úgy látjuk, hogy sikerült végre kezünkbe venni a sorsunkat. És ezt mutatja azt, hogy több mint 4 millió ember csatlakozott ehhez a kezdeményezéshez. Ennek már nagyon itt volt az ideje. Már nagyon szükség volt arra, hogy kicsit foglalkozzunk a saját ügyeinkkel. Hogy ne hagyjuk magunkat eltipolni. Olyan országban élünk, amiben az emberek félnek véleményt nyilvánítani, és amiben nagyon sok ember félelemből nem tud aláírni ezeket az éveket. Őket sajnos meg tudjuk érteni, de nem szabad félni. És ez az egyik legfőbb üzenete ennek a 30 napnak. Azt szeretnénk üzenni a Fidesznek, Orbán Viktornak és Tarlós Istvánnak, hogy az, hogy nem kérdezték meg az embereket arról, hogy legyen-e olimpia Magyarországon, az egy hatalmas és óriási mulasztás volt a részükről. Hát ezt meg kellett volna tenni. Ezt a Momentum megtette helyettük is, de sajnos csak helyi szinten tudta kivitelezni. Na most óriási nagy gyávaság lenne az a részükről,
hogyha innentől kezdve, annak ellenére, hogy mennyi ember jött fel a fővároson kívülről is, hogy gyűjtse velünk az aláírást, megpróbálnák ellehetetleníteni a népszavazásunkat, illetve, hogy a népszavazás kiírása előtt visszavonják ezt a pályázatot. Hát ez nem csak, hogy gyávaság, de árulás is lenne a részükről. Elárulnának több százezer olyan magyar embert, aki támogatja az olimpia ügyét. És ez jól van így. Mert az egy dolog, hogy mi a Momentummal úgy gondoljuk, hogy nem jött még el az ideje egy ilyen népszavazásnak, vagy egy olimpiának Budapesten, de nagyon sok embernek meg kell adnunk a jogot arra, hogy kinyilvánítsa a véleményét, és erre a népszavazás megfelelő eszköz. Tehát nyomatékosan felkérjük több mint 4 millió ember nevében a Orbán Viktort és Tarlós Istvánt, hogy legyen népszavazás, és ne lehetetlenítsék el ennek a megtartását. De nem csak a Fidesznek kell magába néznie, és foglalkoznia magával, hanem a Jobbiknak is. Ugyanis a közvéleménykutatások azt mutatják, hogy a Jobbik szavazóinak a többsége nem akar olimpiát Budapesten. Úgyhogy ideje lesz a Jobbiknak is beállnia a népszavazási kezdeményezésük. Na most nagyon, nagyon megható, hogy itt vagyunk mindannyian, és itt állunk több mint 4 millió aláírás mellett. Tulajdonképpen ezek az aláírások jelentik az új kezdetet. Ezek nélkül, az aláírások nélkül nem éreznénk magunkban azt az erőt, amit érzünk, és azt látjuk, hogy összeszedtük minden energiánkat és erőnket, és folytatni kell ezt a kemény munkát. 260 000 ember nyilvánított véleményt, és azt gondoljuk, hogy sikerült kiütnünk az első tétlát ebből a falból. Na most ezért is kezdünk el országot járni. 45 napunk lesz az országjárásra, természetesen utána is folytatni fogjuk, de a cél az, hogy minden helyben jelen legyünk, ott legyenek a cselekvés helyi körei, foglalkozunk a helyi problémákkal, és szervezzük meg a helyi közösségeket. Ez a legfontosabb számunkra. Ugyanis enélkül Magyarország gyenge lesz. És mi budapestiek, nekünk foglalkozunk el igenis azokkal, akik nem Budapesten élnek, és ez vice versa így van. Ennek kölcsönösnek kell lenni. Úgyhogy mi arra buzdítunk mindenkit, hogy dobjuk el a jobboldali, baloldali szembenállást, és végre egyezzünk ki egymással. Tehát foglalkozzunk a közös problémákkal, és keressük közös megoldásokat. Ez lenne a cél mindenhol. Ez volt a cél Budapesten, ahol összejött oldalattól függetlenül mindenki, több mint 1 millió ember, és ez lesz a célunk helyi szinten is. Úgyhogy tudom azt, hogy nagyon sokan követtek minket az elmúlt 30 napban, és ezt nagyon szépen köszönjük még egyszer mindenkinek a támogatását, hogy mindenkinek szeretném innen üzenni, aki magyar ember, hogy fogjunk össze, csatlakozzatok hozzánk, teljesen függetlenül attól, hogy valaki idős vagy fiatal, férfi vagy nő, szegény vagy gazdag, mindenkire szükségünk van, és főleg arra, hogy közösen, együtt, összefogva a saját problémáink megoldásáért tegyünk. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és most pedig át fogjuk adni az aláírásgyűjtő íveket a fővárosi választási iroda munkatársainak, akik megkezdik az ívek összeszámlálását, utána pedig lehetőség lesz természetesen a kérdésekre is válaszokat adni. Először hadd vigyük ezeket be. Pillanatra forduljon visszafelé, így